Az Örökség Nemzeti Gyermek- és Ifjúsági Népművészeti Egyesület, mint országos érdekképviseleti és ernyőszervezete a magyar gyermek- és ifjúsági néptáncmozgalomnak mindig is fontosnak tartotta, hogy helyi közösségeket megerősítse, és a helyi közösségek erősségén keresztül aztán egy megyei és régiós viszonylatban is közösségeket teremtsen, és egy országos szintű egyesületté és közösségé, nagy gyermeki és ifjúságos közösségé nője ki magát. Ez az elmúlt több mint 30 évben folyamatosan célként lebegett az Egyesület előtt, és jött az ötlet kb. 2 évvel ezelőtt, hogy létrehozunk itt Dél-Alföldi régióban egy közös csoportot, egy közös táncegyüttest, a 3 megyéből, Bács-Kiskun vármegye, Csongrád-Csanád és Békés vármegye táncosaiból, kiváló táncosaiból létrehozunk egy olyan csoportot, ahol együtt tudnak táncolni. A 3 vármegye sok-sok táncegyütteséből a legügyesebb gyermekek. Tehát ez is egyfajta tehetséggondozás, ez a Daradbőgők nevet viselő táncegyüttes. Jelenleg itt Ágotafalván egy néptánctáborban vesz részt ez a közel 50 gyermek a 3 vármegyéből, akik kalocsai, tehát a saját régiónk, a Dél-Alföldi régió egyik jellegzetes táncát, a kalocsai táncokat fogják most itt egy hét alatt elsajátítani. A tábor nem csak a közösségépítés, hanem a tehetséggondozás is a célja, vagy egyébként legalább annyira a célja a tehetséggondozás. Több szempontból hasznos ez számukra. Az egyik az, hogy az anyag, amit tanulnak a kalocsai táncok, az a Gyermekszóló Táncfesztiválnak is a Dél-Alföldi régiónak kötelező anyaga lesz, és azt ugye tudni kell, hogy az a célja az Örökség Egyesületnek, hogy a régiós táncanyaggal megismerkedjenek azok a gyerekek, akik ebben a régióban élnek. Így ezt ott is tudják hasznosítani, de a másik, ami miatt nagyon fontos, ugye válogatott gyermekekről van szó, és így maga tehát az oktatók is professzionálisan felkészült oktatók, napi 6 órában megy a táncoktatás, és ezzel ők tehát rendkívül nagy technikai felkészültségre tesznek szert, és ez meg azért nagyon fontos, mert igazán hosszú távon megtartó erő, és az igaz örömforrás az mindig a tudás. Tehát, hogyha valaki ezzel foglalkozni akar, akkor örömét akkor leli benne, hogyha ő szakmailag is felkészült. Mert másképp nem lesz öröme benne, de ez mindennel így van véleményem szerint. Tehát a tehetséggondozás ezért különösen fontos, hogy az ő tudásszintjüket a lehető legmagasabbra emeljük, hogy minél tovább tartson az az örömforrás, amiben ők így részesülnek. Ezzel a fajta tehetséggondozással természetesen hosszú távú jövőbeli célunk is van, mégpedig, hogy ezekből a táncosokból neveljük ki az utánunk következő táncpedagógus generációt, zsűri generációt, koreográfusi generációt, együttesvezetői generációt, és akár az Örökség Nemzeti Gyermek- és Ifjúsági Népművészeti Egyesület szakmai elnökségét. Azért tartom fontosnak, hogy itt vagyok a táborban, mert itt nagyon sok új táncot meg lehet tanulni, új barátokra lehet lelni, amik örök életig tarthatnak. És hát, mivel engem ide elhoztak a táborba, így tudom, hogy engem is fontosnak tartanak. Nekem ez a tábor nem csak táncot tanít, hanem a közösségnek a közösségbe beilleszkedést, és hogy új barátokat szerezzek. Azért tartom fontosnak, hogy itt vagyok ebbe a táborba, mert nagyon sok barátságra teltek itt szert, és egy olyan befogadó közösség várt, hogy fantasztikus volt. Nagyon jó ez az érzés, hogy itt mindenki egy csapatként van itt együtt, táncol együtt. Sok jó barátot találhatok itt, és nagyon jó táncokat tanulhatok meg. Azért tartom fontosnak, hogy itt legyek a táborban, mert nekem ez nagyon fontos, hogy a magyar népi kultúrát, ezt a paraszti kultúrát ezt minél jobban ápoljuk és minél tovább őrizzük.
Nem meglepő módon, de ezek a gyerekek itt most nagyon jól érzik magukat a táborba, erre is számítottunk egyébként. A kapcsolatteremtés is jól megy nekik, természetesen segítjük ezt különböző játékokkal, gyakorlatokkal, és nyilván úgy érezzük talán még a korcsoportjukhoz képest még inkább nyitottabbak egymásra. Ezt segítek az esti táncházak, vagy azok a játékok, amiket kitalálunk nekik. Nagyon nem szorulnak segítségre, de azért szeretnénk még inkább elmélyíteni ezeket a kapcsolatokat. Ez a formáció együtt is és külön is föl szokott lépni, akár helyi, akár pedig egy országos rendezvényeken. Ilyen volt például, csak a 3 nagyot említsek, az Örökség 30 éves jubileumi műsora, ahol Novák Katalin köztársasági elnök volt a fővédnök, illetve a táncház találkozó, az országos táncház találkozó, vagy az antológia. Azt veszem észre, hogy azért is jó itt ebbe a táborban most, hogy összehoztuk ezeket a gyerekeket, mert teljesen úgy alkalmazkodnak egymáshoz, és úgy viselkednek egymással, mint hogyha együtt táncolnának már régebb óta, vagy hosszú idők óta. Nem érzek semmilyen konfliktust, nincsenek párharcok, viszályok, veszekedések. Azt kell mondani, hogy közös a gyökerük, ez a néptánc, és a közös nyelvet beszélnek, és ez az a néptánc. Számomra a néptánc az kikapcsolódást jelent, és én ezzel érzem magam így jól. Szeretnék hivatásos táncos lenni, és így sok tapasztalatot is szeretnék gyűjteni vele. Hogy így próbákra járok, vagy jönnek koreográfusok, akik tanítanak minket. Ha valaki még nem próbálta a táncot, akkor én azt üzenem neki, hogy feltétlenül próbálja ki, mert nem lehet pótolni azt az érzést, amit ad. Akár csapatként, akár hogyha mondjuk csak 2 ember van egymás mellett, és azok táncolnak, akkor is van köztük egy olyan harmónia, egy olyan érzet, amit más nem pótolhat. És ezért feltétlenül ki kell próbálni. Bíztatom azokat, akik nem táncolnak, hogy ők is kezdjék el, mert a tánc felfrissít, jó fizikumot ad, és nagyon sok barátra tehet szert. Amit én üzennék azoknak, akik még nem találkoztak így ezzel a kultúrával, és nem is feltétlenül a gyerekeknek, hanem talán a szülőknek, vagy a leendő szülőknek is a saját érzelmeimből kiindulva. Tehát amikor én megnézem itt az esti táncházat, ahogy meglátom ezeket a gyerekeket, ezeket a fiúkat és a lányokat, amilyen természetességgel nyúlnak ők egymáshoz, vagy ahogy közelednek, ahogy tisztelettel beszélnek, de nem csak egymással, hanem velünk pedagógusokkal. Tehát ez egy olyan átszellemmült forma itt, mert máshogy nem működik ugyanis. Tehát ez csak akkor működik, hogyha ez mindenkinek jó. Tehát ami azt gondolom, hogy a mai világunkból talán nagyon kevés helyen megtalálható, hogy ennyire komplexen kapcsolódjunk egymáshoz, és mindenki megtalálja a magának valót is. Itt most nem feltétlenül csak a néptáncra gondolok, de hogy itt nincs meg mondjuk a népi kézművesség, vagy a népdal a zene nélkül. Tehát az egész annyira komplex, hogy annyira a lelket egészben kezeli, hogy ez nagyon-nagyon ritka. És először talán látogassanak el egy táncházba, és nézzék meg, hogy az a mai korosztály, akit olyan sokat mondjuk, hogy ezek a mai fiatalok, nézzük meg, hogy egy ilyen táncházban hogy működnek. És akkor talán nem is kell magyarázni, hogy miért érdemes elhozni a gyermeket néptáncra, vagy miért érdemes beiratni néptáncra. Egy olyat kap, amit nehéz elmondani, nehéz megfogalmazni, de ezek a gyerekek teljes kohézióban működnek, és tudnak beszélgetni egymásról, és tudnak tisztelettel egymás felé fordulni. Azt üzenem azoknak, akik eddig még nem táncoltak, hogy a tánc nagyon sok embert felboldogít, és azért táncoljanak, mert így azt a boldogságot terjeszthetik másoknak. Szeretet. Élmény. Közösség. Örökség.